A jövő iskolája. Ismeretterjesztő film következik Gál Mózesről. Gál Mózes. Vörös villám, villam vagy újtja, vén nádas viskó tetejét. A menny dörög, a szél csak fújja, a gazda oltja, s benne ég. Jaj, mit cselekszel, ó nagyék? Sikolt az asszony, s zokogva menti 9 apró kis gyermekét. Mi jön utána? Nyomor és halál. Anya 8 gyermeke mind elhullanak, csak egy marad, kit a kaszás el nem talál, a kis Mózsi az árvaházban. Álmában felsír oly kollázban. Növekszik Vézna testében a lelke, szeretettel telelehelve, magyar, román, német fiúk között. Az árvaházban dolgozik, tanul, s rájön, hogy ki elkezdi legalul, föl és előre halad annak útja, mert a haladásnak alapja a munka. S mikor ezt érzi, tudja, vallja, tanítani, hirdetni akarja, célját munkával siker koronázza. Felépül szépséges iskolaháza, melyben, mint akkor, ma is azt tanítják, szeresd az embert, és szeresd a munkát. 1913-ban Boros Gyula, a hajdani tanítvány írt ezt a verset iskolaigazgatójáról, Gál Mózesről, aki a budapesti, ma Széchenyi gimnázium iskola igazgatója volt. Egy nagyon szép és jellemző visszaemlékezést is ír ez a Boros Gyula. Már egyetemista voltam, mikor egy módosabb ember, kinek fogadott fiát magánvizsgára készítettem elő sikerrel, külföldi birtokáról általam egy nagyobb összeget küldött a gimnázium segélyalapjának. Amint a pénzt bevittem Gál Mózeshez, elővette egy jegyzéket, és kiválasztott 7 szegényebb tanulót. Ezután így szólt: Gyula fiam, menj el velük külön-külön, és vegyetek az első 3-nak olyan 90 korona körüli téli kabátot a Naimannál, a következőnek egy-egy meleg ruhát, cipőt, és végül a többi 3-nak egy-egy pár cipőt. Úgy látom, ezeknek a gyerekeknek erre van szükségük. A végén azután számolj is el nekem. Ennyire megfigyelte a télen sokszor munkanélküli munkások gyerekeinek helyzetét. Ez 1913 karácsonya körül történt. Azt hiszem, hogy ez a vers és ez a visszaemlékezés nagyon megrendítő. Ennek a pedagógus tanárembernek a gyermekkori tragédiájáról, és arról, hogy hogyan vált azzá, amivé lett. Gál Mózes ebben a kisgyermekkori életének tragédiákkal teli korszakában, amikor apja benn még a házban, édesanyja 9
édesanyja és 9 testvére közül 8-an meghalnak, egyedül ő marad meg. Ugye a szebeni árvaházban nevelkedik, és megtanulja már kisgyermekkorában, hogy az emberi élet alapja a munka. Minden csak munka által érhető el. Fontos, hogy az ő munkásságát ismerjük. Hát ugye mi büszkék vagyunk erdővidékiek arra, hogy mennyi híres ember született itten, és most nem kívánom felsorolni őket, de úgy gondolom, hogy ezek a személyiségek tevékenysége példaértékű lehet az erdővidékiek számára, hiszen ezek az emberek előttünk jártak, de itt tanulták meg a betűvetést, itt szívták magukba azt az erdővidéki szellemiséget, ami visszaköszön azért a munkájukból, a Benedek Elekéből is, a Gál Mózeséből is, de hogyha Apáczai Csere Jánost, vagy Bölöni Farkas Sándort, Hermányi Dénes Józsefet és nagyon sok más pennaforgató emberünket emlegetjük, akkor lépten nyomon visszaköszön az, hogy igenis ők itt az erdővidéki gyökerekből táplálkoztak, és hát végül is ezt közvetítették az egész magyar népnek. Tehát visszatérve eredeti gondolatomhoz, ezért tartom nagyon fontosnak, hogy Gál Mózest is minél inkább megismerjük. És lévén, hogy idén születésének a 150 éves évfordulóját ünnepeljük, a Gál Mózes Közművelődési Egyesület Gál Mózes emlék évvé nyilvánította a 2013-as esztendőt, ahol a magunk szerény eszközeivel és módszereinkkel igyekeztünk és igyekszünk megemlékezni az ő személyiségéről, az ő munkásságáról. Tudjuk azt, hogy író volt, ifjúsági író, de lapszerkesztő is, és pedagógus is. Korának az egyik legjelesebb pedagógusa. Budapesten, ugye nagyon sokan járnak Budapestre busszal is, és a Népligeti buszpályaudvarra megérkezve onnan látszik egy hatalmas, impozáns épület. Sajnos most egy kicsit olyan kopott, romlott, romosodó állapotban van. Ez volt a Széchenyi Főgimnázium. Ebben működik most az Országos Pedagógiai Múzeum és Könyvtár. Gál Mózes életpályájának a nagy része itt zajlott ebben az iskolában. Ő volt az alapító igazgatója a tisztviselőtelepi főgimnáziumnak, amelyik később vette fel a Széchenyi nevet. Ez az iskola sajnos valamikor a 70-es években megszűnt, így most már egyre megfogyatkozóban van a széchenyista öregi diákok társaságának a létszáma. De azért fontos megemlíteni ezt a testületet, Pap Zsolt elnök úrral és Gánóci József oszlopos taggal az élen, mert ők ápolták Budapesten Gál Mózesnek az emlékét az elmúlt 20 esztendőben, úgy, ahogy mi itt Baróton. Az iskolára gondolok és a Gál Mózes Közművelődési Egyesületre, hiszen ők találták meg a sírját a budapesti Kerepesi temetőbe, akik járatosak arrafelé, a Kossuth Lajos mauzóleumától jobbra egy olyan 50-100 méterre található egy ilyen kis, hát most már nem azt mondom, hogy bozótosban, de ilyen ligetes helyen, és évről évre megemlékeznek ők Gál Mózesről a születésnapján, augusztus 2-án. Ugyanakkor kiadják a széchenyista öregdiákok lapját évente 2 alkalommal, az Iterum Gaudeamus-t, amelyik hát szintén olyan folyóirat, nekünk itt szinte teljes gyűjtemény van belőle, amelyik nem jelenik meg úgy szám, hogy Gál Mózesről, mint alapító igazgatónk, hogy idézzem, emlékéről ne lenne szó ejtve. Ugyanakkor hát ők mutatták meg, vagy ők mesélték el pontosabban, hogy hol van a sír, és úgy sikerült én is megtaláljam. Az idén azt hiszem 5-ször jártam ott, mert mindig olyan szeretettel megyek oda, hiszen ki ne járna oda, mint mi barótiak. Tehát ez szerintem fontos, hogy ne csak beszéljünk róla, hanem az emlékét ápoljuk is. A síremlékre a Baróti Gál Mózes Általános Iskola ezelőtt, hát kb. 10 évvel egy kopjafát is állított,
illetve a széchenyisták hozatták rendbe a síremléket, és egy nagyon-nagyon szép vers van ráírva, ugye hát oda van eltemetve idős Gál Mózes és a felesége, és a fiúk, aki nagyon korán, 29 éves korában hunyt el, és szintén író volt, ilyen ifjúsági író, ifjú Gál Mózes. És az idős Gál Mózesre hivatkozva írja a sír emléken, hogy teste, mi földi volt, itt pihen, lelke az Úr zsámolyánál mesét mond csendesen. Ez annyira szép, mint amilyen szépen kezdi ő a könyveinek egy jó részét, hogy nem egybe vág bele a történetbe, hanem mindig úgy próbál lefesteni egy ilyen bevezető oldalban egy olyan hangulatos képet, hogy van egy családi ház, pattog a tűz a kályhába vagy a kemencébe, és mondja, hogy gyertek, édes gyermekeim, üljetek ide körém, és elmesélem nektek a nem tudom minek a történetét. Hát olyan is, hogy mondjam, az embernek a könnye is kiesik olykor, amikor így fog neki egy meséskönyv olvasásának. Éltében valami 200 műve jelent meg. Gál Mózes 1909-ben írta meg elmélkedéseit, ahogy ő nevezi, a jövő iskolájáról, és azoknak a szülőknek ajánlja, hogy ő mondja, ezt a könyvet azoknak a szülőknek és nevelőknek szántam, akik az ifjúságot okosan szeretik. Tehát az okos szeretet, nem a majom szeretet, nem a kisaranyos vétkeinek a megbocsájtása, hanem tudatos, következetes, szigorú ráhatás eredményezheti csak a gyermek egészséges testi, szellemi és lelki fejlődését. Az első nagy fejezet, tehát a szociális érzék. Már láttuk, hogy életélménye kisgyermekkorától a munka. Itt is azokat az osztálykülönbségeket figyel, hogy mennyire más ugye a társadalmi helyzete a kétkezi munkás gyermekének, a kivételes és kivételezettek gyermekének, mert ugye a század elején vagyunk az osztálytársadalomban, ahol a nagyon gazdagok és a nagyon szegények világa feszül egymással, és a tanár, Gál Mózes ember is, aki odafigyel gyermekeinek és tanítványainak a mindennapi gondjaira. Többször előfordul, hogy hazaviszi a gyermeket és megebédelteti otthon, de nem úgy teszi, mint hogy a gyermek alamizsnának érezze, hanem a jobb és gazdagabb származású gyermeknek kitüntetés, hogyha vendégül láthatja egy szegényebb osztálytársát. A nevelők feladatát így fogalmazza meg. Légy apostol, önzetlen és fáradhatatlan. Járd be az országot, falvakat és városokat. Legyen szabad az igazság hatalmas fegyverével, teljes, sugározzék lényedből, világodjék ki cselekedeteidből a legnemesebb altruizmus. Az altruizmus, az adni tudás öröme és az adni tudás szeretete.
Ez a meghatározó a pedagógus ember életében. A szeretetnek csodaszép frázisaik dobják ki a piacra, zsebre dugják dörgedelmes, viharos tapsokat érette, ám de cselekvéseikben maradnak a régiek. Az iparos munkáját a kiállításon magasztalják, de a megdicsért iparossal egy asztal mellé nem ülnek, mert az úriember megveregeti az iparos vállát, de mely előtt kezet szorítana vele, és egy asztalhoz melléje ülne, körülnéz, vagy nem látják-e meg. A szociális érzésnek a magvát nem fogadja be az olyan talaj, amely egy emberöltön át más magvak érlelésére volt berendezve. Kemény társadalomkritika az úriosztály felé, akik felsőbbrendű kasztként kezelik, vagy kezelik önmagukat, kivételezetteknek hiszik magukat, és Gál Mózest, az egyszerű székely embert sérti. Sérti, mert tudja azt, hogy minden embernek nem a származása, hanem a tehetsége és a munkárán elért eredménye a meghatározó. A második fejezetben az esztétikai érzéskörről, a harmónia igényről van, és ő az első, aki felfigyel arra, hogy már az iskola épülete a maga világos és nagy ablakaival, világos színű falaival az otthonosság, a szépségérzését kell, hogy közvetítse. Szépen írja a tanítványa, hogy felépült szép iskolaháza. Meggondolkodtató, hogy a hajdani tanítvány szépséges iskolaházáról beszél. Már ez a szóösszefüggés, és ez a szókapcsolat, hogy iskolaháza, eléggé szokatlan a mai nyelvhasználatban. Nem szoktuk az iskolát háznak nevezi. Nem véletlen, hogy ez a tanítvány iskolaházáról beszél, mert ezeknek a gyermekeknek, akik között nagyon sok volt az árva gyermek, a proletár gyermek, valóságos otthon, ház volt ez a szépséges épület. Ebben a gyönyörű épületben tanították meg a gyermekeket a Gál Mózes irányításával a természet megfigyelésére. Képtárakba, múzeumokba vitték, műremekeket elemeztek, a testgyakorlatban a görög ideált követték, az épp testben épp lélek. A zene hatásáról, a költészet szerepéről, az irodalmi ideálok példamutató erejéről, a dráma katarzis élményének, az emberformáló, léleknemesítő erejéről számtalan helyen val. Az esztétikai nevelés lényegét így summázza. Aki örvendeni tud az életnek, mert észreveszi, hogy a küzdelmek mellett öröm is van benne, aki a gondok szürke tömegén keresztül meglátja a világosságot, a szín teljességét, aki a hangok vásári zűrzavarában bele tudja álmodni a harmóniát, aki úgy küzdi végig az élet határát, hogy végül felsohajt. Beszép volt, és én újra kezdeném. Azt nevezem én boldog embernek. Tegyük ilyenné gyermekeink életét. A Széchenyi Főgimnáziumra visszatérve,
több ízben is jártunk ott. Hát ott van egy íróasztal, ami állítólag az ő íróasztala lett volna, és van egy szekrény, ami szintén hát az ő idejéből maradt, mert azt mondják, hogy ez nem az ő könyvszekrénye. Lehetett volna, de nem biztos. Illetve van egy mellszobor a Pedagógiai Múzeum és Könyvtár folyósóján, Gál Mózes mellszobor, azt is szokták koszorúzni, és hát ő az életét tette fel arra, hogy a pozsonyi 10 év tanítás után, ugye, mert ő a pozsonyi római katolikus főgimnáziumban is tanított 10 esztendőt, ott is jelentek meg könyvei, bár kevesebb, mert rövidebb volt az idő, de utána, hogy ez a főgimnázium megvalósuljon, volt neki egy könyve, az a címe, hogy A jövő iskolája. És én ezt ajánlani tudom, ezt a könyvet a mostani pedagógusoknak is. Akkoriban az ő korszerű pedagógiai szemléletét írta le ebbe a könyvbe, de állítom, hogy mai napig szinte maradéktalanul teljes terjedelmében ez a könyv, tehát ez ebben leírtak, állják a helyüket. Többek között az érdekessége a könyv és az könyvnek, egyben az iskola épületnek, hogy a Gál Mózes pedagógiai szempontjai szerint építették ezt az iskola épületet az ő irányításával, mert hogy ő azt mondta, hogy hatalmas nagy ablakokat, óriási széles folyósókat kell építeni, tehát ilyen kell legyen egy korszerű iskola épület, hogy a világosság ne csak a nap világosságával egyenértékűen tudjon áramlani, beáramlani a tudomány is, és hogy a diákok egy ilyen fényes, nagy és szép épületben, ma úgy hívták ezt egyébként a diákok, hogy a tündérpalota, hogy sokkal jobb szívvel járnak a diákok, a tudományt is jobban magukévá tudják tenni. És mondom, tehát ez szerint építették az iskolát. Most, amikor ott voltam a nyáron, a Pedagógiai Múzeum egyik munkatársnője mondta, hogy van egy ilyen hagyomány az iskolába, hogy ő körömszakadtáig ragaszkodott ahhoz, hogy ez az iskola maradjon, és nem múzeum, meg ne egyéb legyen, és azt mondta munkatársainak, hogy ha ő megtalál halni, és meghalt, és valakik mégis meg szeretnék változtatni ennek az iskolának a rendeltetését, hogy ne iskolaként működjön ez az épület, akkor ő vissza fog járni, kísérteni, és addig csinálja ezt, amíg csak vissza fog alakulni iskolává ez az épület. Azt mondja a nő, hogy az az igazság, hogy egyszer-egyszer olyan kísértetiesen süvít a szél a nagy széles folyósókon, hogy mondogatják egymásnak a kollégák, hogy na ez biztos a Mózsi bácsi. Hirdessük, hogy nem csupán az a művelt ember, aki bizonyos iskolát végig tanult, akinek a kezében bizonyos diplomát nyomtak, művelt minden ember, aki a művelődésre vágyódik, és egész emberéletet szán arra, hogy az emberi tudásnak abból a forrásaiból szabadon merítsen, amelyhez hozzáférhet. Hirdessük azt, hogy a doktorálvatás, a tanszék elfoglalása, a lelkészi hivatalba való ünnepi beiktatás nem jelenti azt, hogy az illető már nem szorul rá a tanulásra. A mesterségekben, a kereskedelmi foglalkozásban inaskodók, midőn felszabadultak, segédekké válnak, avagy szerencsésebb körülmények között lévő régi üzletet, műhelyt átvesznek vagy alapíthatnak, nem mondhatják magukról, hogy tanulásuk befejeződött. Nem, a munka, a tanulás mindenkire nézve tovább folytatódik. Ezt az ősi igazságot az egyszerű nép így fogalmazta meg, és fogalmazza meg, hogy a jó pap holtig tanul,
ez mindegyikünkre és mindnyájunkra érvényes. A permanens nevelés és permanens oktatás ma már így fogalmazza meg a modern pedagógia ezt a kérdést. De ez nagyon régi, tulajdonképpen amióta ember él, azóta állandóan foglalkozik a nevelés, a képzés, a művelődés, a tanulás mindenfajta vonatkozásával. Különösen az iskolában az önképzőkörök szerepét emeli ki. Utal Petőfire, Aranyra, akiknek a költői vállásában az önképzői munka milyen nagy jelentőségű volt. Külön felhívja a figyelmet a versmondásra, amely erkölcsi bátorságot, a fellépés az önmagad vállalásának igényét jelenti. Nagyon jó a szókincsgyarapításra is. Ugye mindig ezt mondta egy professzorom, hogy a szófegyver, csak van, aki fegyvertelen. A szó az valóban fegyver, de a szóval úgy kell élni, hogy a szóval ne bántsunk, hanem a szóval simogassunk, hirdeti ezt Gál Mózes. Gál Mózes, mint a bevezetőben is mondtam, természetesen tudja, hogy a gyermek otthonról indul el. Tehát az otthoni nevelés a meghatározó, az otthoni példakép, és engedtessék meg, hogy még Mikese utaljak vissza, a 62. levele a nevelésről szól. És Mikes nagyon frappáns módon mondja, hogy mit láthat az a gyermek otthon, aki egy héten 7-szer látja az apját a részegen. Hát ez az otthoni nevelés, illetve nem nevelés, ugye jelen esetben a negatív példakép romboló hatása. De a pozitív példakép, amire a szülőknek törekednie kell, az okos szeretet, ahogy az ajánlásában meghatározza. Külön felfigyel az anya szerepére. Azt tudnunk kell, hogy ugye az apai modell volt évszázadokon keresztül, főképpen a fiúgyermek magatartás formájának meghatározója. De erre felfigyeltek már Kármánék a felvilágosodás korában, hogy tulajdonképpen 10-12 éves korig az anyanak van döntő szerepe a gyermek nevelésében, mert az anya gondoskodik a testi és lelki szükségleteiről is, nem csak ebédet ad neki, hanem ő tanítja meg először imádkozni, majd később 10 éves korban, fiúgyermekek esetén jön be az apa szerepe. A lányok pedig egyértelműen az édesanya fennhatósága alatt maradnak, jó értelemben természetesen. Az iskola és az otthon. Én mindig azt szoktam mondani, hogy a gyermek sikerében 3 fontos tényező van. A gyermek, aki nagyon akar, a tanár, aki okosan irányít, és a szülő, aki az anyagi erkölcsi hátteret biztosítja. Ha bármelyik hiányzik, nem biztos, hogy célba jut a gyermek. Egyformán fontos mind a 3, és ezt a mai napig is így van, és mindig is így lesz, ameddig még emberi társadalomban élünk. A Gál Mózes emlékév keretében, hát amellett, hogy így nyitottuk a Magyar Kultúra Napján, róla emlékeztünk itt a múzeumban, illetve a könyvtárban,
akkor volt egy vetélkedő a Gál Mózes Általános Iskola diákjai számára, hiszen sajnos, hogy hiába kérdezünk az itteni baróti diákokról is Gál Mózesről, hát annyit valószínű, hogy tudnak, hogy író volt, de ennél sokkal többet nem. És hát ki mit tud Gál Mózesről, ez volt a címe, a témája a vetélkedőnek, és az első 3 nyertes csapatot a polgármesteri hivatal támogatásával, illetve a budapesti kapcsolatainkon keresztül és az ottaniak támogatásával egy kirándulásra vittük el, és felkeresték a budapesti Gál Mózes emlékhelyeket, a Gál Mózes utcát, mert újabban ez is van, éppen a széchenyista öregdiákok szorgalmazására. Felkeresték az iskolaépületet, megnézték a pedagógiai múzeumnak az anyagát, kimentek a temetőbe, ott Gánóci József úr, illetve a Kovács Árpád, aki a temetőnek az ismerője és egyben idegenvezetője, ők körbevezették őket, illetve a Gál Mózes sírjánál tartottak egy megemlékezést, tehát úgy gondolom, hogy ez a 12 gyerek és az a néhány pedagógus, aki eljutott oda, azt megérintette ez a szellemiség, amelyik ott a folyóson süvít. A új század elején szükség volt egy jó néhány neves, felkészült középiskolára. És az egyik ilyen iskolával kapcsolatos megbízást Gál Mózes kapta, aki Baróton született, és idejött Budapestre tanítani, és alkalma nyílt arra, hogy angol, neves, jól működő iskolákat is tanulmányozzon, és ezt ötvözve a hazai igényekkel elképzelte, hogy milyen legyen Magyarországon a jövő iskolája. Erről egy könyvet is írt, amit a Tortoma kiadóval közösen a mi társaságunk, a Széchenyista Öregdiákok Társasága adott ki, és bárki, azt hiszem, Baróton is hozzá. Emellett hát most szeretnénk egy kis Gál Mózes életrajzot is közreadni most a 21. Erdővidéki Közművelési Napok alkalmával, illetve egy szerény kis kiállítást is szeretnénk létrehozni, amit hát, ha nem is állandósítunk természetesen itt a múzeumban, de akár a könyvtár, vagy talán az iskola folyósóin is kint tudunk tartani, és akkor hát tudják böngészni azok, akik erre kíváncsiak. Ami még adóssága a városnak, hogy hát most már hál' Istennek Baróti Szabó Dávid utcánk van, Gál Mózes utcára szerintem, tehát Gál Mózes méltó lenne arra, hogy szülővárosában egy utca az ő nevét viselje. Nekünk van is egy javaslatunk, és bízom benne, hogy mielőbb sikerül ezt kivitelezni, elsősorban procedurális okokon húzódott a dolog, hiszen barótiak, erdővidékiek tudják, hogy itt ez az Új Sor nevezetű tömbház sor, és ez az utca, ez tulajdonképpen annak a teleknek a helyén létesül, pontosabban az úttest, amelyikben Gál Mózes született 1863-ban. És úgy véljük, hogy ez lenne a legméltóbb utca, amelyik Gál Mózes nevét viselhetné. Bízom benne, hogyha az idén nem is, de jövő esztendőre, tehát 2014-re sikerül ezt is megvalósítani. ...1911-ben olvastam valahol, hogy úgy, ahogy most napjainkban is készítenek mindenféle toplistákat, hogy ki a legügyesebb, ki a legismertebb, ki a nem tudom milyenebb. Tehát 11-ben volt egy ilyen felmérés, hogy Magyarországon ki a 10 legnépszerűbb író. És Erdővidék az
hogy mondjam, elég jelentős mértékben szerepel ezen a top listán, hiszen 10-ből 2 erdővidéki. A harmadik legismertebb író Benedek Elek, és a 7. legismertebb író Gál Mózes. És így, ahogy én, hát nem azt mondom, hogy kutattam, de hogy utána jártam több ilyen Gál Mózes ügynek, az ő életpályáját így kutatva, valóban az derül ki, hogy ez 1940-es évek végéig a Gál Mózes műveket, Gál Mózes személyiségéről, az ő munkáit tanították az iskolákban. Csak az 50-es években, így ahogy mondják azok, akik jobb ismerői Gál Mózes életének, az 50-es években az összes magyarországi közkönyvtárból kiselejtezték, több könyve nem jelent meg, Erdélyben sem és Magyarországon sem, és így, hogyha kérdezzük az öregeket, hogy annak idején is, hogy emlékeznek, akkor igenis emlékeznek arra, hogy Gál Mózesről tanultak, de most nem ismeri az elmúlt 60 évben feltörekvő generáció, 70 évben. Ezért nagyon fontos az, hogy most mi is, mint Gál Mózes Közművelődési Egyesület képviselői, igyekszünk minél szélesebb körben, úgy Erdélyben, mint Magyarországon az ő munkásságát ismertetni, illetve van ez a 70 esztendős szerzői jogi törvény, amiben most nem akarok itt belemenni, de a halálától eltelt most már a 70 esztendő, és más kiadók is szabadon kiadhatják az ő műveit, ezért most már valami 20-25 könyvét adták ki újra az elmúlt néhány esztendőben. És hát akkor jó hangzatos címeik vannak egyes könyveknek, ugye, hogy Magyar hősök és királyok, vagy Magyar királymondák, és nagyon olvasmányosak is, tehát nagyon szépek ezek a könyvek. Ezért, aki nem ismeri Gál Mózest is, viszont a téma iránt érdeklődik, akkor bizony vásárolják, és hát most már bízom benne, hogyha nem is annyira, tehát nem is olyan mértékben, mint Benedek Elek, de azért Gál Mózes is visszakerül valamennyire a magyar köztudatba. Itt Erdélyben is, de Magyarországon is, hát a magyar nyelvterületen. A 7. fejezetben, mint már jeleztem, újabb, egészen modern kérdéseket vet fel. Ugye a koedukáció, tehát a különböző fiú-lányok együtt iskoláztatása, ez egyáltalán nem volt természetes. Sőt, egyáltalán nem volt természetes a nők iskoláztatása sem. Ugye pont a század elején volt az első nőorvosunk, Hugonnai Vilma személyében. A nők ki voltak zárva az iskoláztatásból. Őket csupán a férjhez menés, a családnevelésre szánták. Ez a hátrányos megkülönböztetés ellen emeli fel szavát, és hirdeti, hogy együtt ott van a hely az iskolában, fiúnak, lánynak, mindenkinek, aki tanulni akar. A század elején divatos volt az emancipációért való küzdelem, akik bizonyos szélsőségekre is ragadtatták magukat. Ezeket az úgynevezett kékharisnyás feministák voltak az angol társadalomban. De Gál Mózes arra is figyelmezteti a fiatal tanulni akaró lányokat, hogy ne a magamutogató és ne a világtól elzárkodó tudós nők szerepét játsszák, hanem maradjanak meg nőknek, tanult nőknek, művelt nőknek egyaránt. Mi nők a társadalomnak éppen olyan tagjai vagyunk, mint a férfiak. Kivesszük részünket a fizikai és szellemi munkából,
hozzájárulunk a család fenntartásához, elfoglalunk felelősséggel járó társadalmi állásokat, mint hogy a reánk rótt kötelességnek megfelelünk. Részesedni hajtunk mindazokban a jogokban, amely a társadalom munkástagjait megilletik. Ma már nekünk ez egészen furcsa, ugye szinte hihetetlen, hogy valamikor, és nem is olyan rég, 100 évvel ezelőtt még ilyesmivel kellett megküzdeniük a nőknek. Ugye a nőnevelés régi típusában az apácaiskolák vagy a leányiskolák úgy, ahogy ellátták a feladatokat, de Gál Mózes sokkal többet kíván adni az embereknek, főleg az asszonyoknak. A kenyérszerző diplomás nő az újabb idők produktuma nálunk, és hirdetője annak a kornak, amely az első és legfelsőbb principumává a munkát teszi. Az irodalomban ugye a század elejé írónőnk, mint Kafka Margit is, pont ezt mondja, hogy a házasság, a kényszerű házasság, ugye békjóiból csak tanulással, diplomával tud kitörni az asszony. Ezért mondja gyönyörű szép regényében, A színek és években. Ugye Portelki Magda így hagyakozik lányainak: lányaim, ti csak tanuljatok. Hát lányaim, ti csak tanuljatok. Ez ma is aktuális, érvényes. Most már a nő egyenlő társa a kenyérkereső férfinak, sőt, talán még több is ma már ennél, és a Gál Mózesi idea 100 év alatt valósággá vált. Emlegeti a nemi felvilágosítás kérdését is, bár itt még egyértelműen az édesanyjára és a családra bízza. Nem tanító, hanem az édesanyja kell ehhez a feladathoz, nem a iskola, hanem a szülői ház. A szerető okos anya ösztönszerűleg is megérzi, hogy mikor kell a gyermekét felvilágosítania, és meg tudja értetni gyermekével. Egyszerű, természetes hangon, nem titokzatosan, nem szégyenkezve tárja fel a természet törvényszerűségét, és a gyermek illúziója a valóságot megtudván valósággá fog nemesülni, mert édesanyjától hallotta, nem idegentől, nem durva rideg hangon, idégtelen röhögéssel súlyosbítva. Meg tudná ezt így csinálni az iskola. Az a felvilágosítás, mely a nagyvárosok iskoláiban vár a gyermekre, társaik révén nyers és gyakran aljas, inkább csúfolódás, mint felvilágosítás. Mennyivel bölcsebb az olyan szülő, főleg az édesanyja, aki ezt megelőzi, és mint egy furlánkjától megfosztja ilyentén felvilágosítás otrombaságát. Tehát gondolom, hogy itt is az a hiány szólalt meg, az a keserű tapasztalat, amit ő érte. Őt érte, nem volt őt, aki felvilágosítsa. Valószínű, mert nem lehetett. Valószínű, hogy pont ő azt az otromba és aljas durosságot élte meg, amire utal, és ettől akarja óvni, megőrizni tanítványait. Tehát Gál Mózes emberi pedagógusi arcának lényege a gyermek szeretete, óvása, féltése, munkára nevelése, hogy megélje a társadalom, meglelje helyét a társadalomban, és boldog emberré váljon. Tehát a mi múzeumunk őriz egy kincset, egy Gál Mózes könyvet. Jó tudni azt, hogy nem csak ezen a népszerűségi listán, úgymond top listán voltak együtt Gál Mózes és Benedek Elek, hanem jó barátságban is voltak.
mint lapszerkesztők, mint ifjúsági írók és mint erdővidékiek szoros barátságot ápoltak ott Budapesten, és hogy ez nem csak a legenda, ezt az a könyv bizonyítja, az a címe, hogy Hiúság, és Gál Mózes dedikálta Benedek Eleknek, azzal a szöveggel, hogy az én szeretett jó elekemnek Mózsi. Tehát mindenképpen igaz ez is, hogy ők jó barátságot ápoltak egymással. Ezt is szeretnénk a kiállításban majd bemutatni. Hát Gál Mózesről sokat nem tudunk, még mi sem. Jelent meg most már egy-két dolog róla. A könyveinek az a sajátossága, hogy nem csak leírja az eseményeket, a történeteket, a meséket, hanem tanít vele. Tanít vele is, ahogy írja a történetet, úgy felhívja közben a szöveg közben a figyelmet arra, hogy erre vigyázni kell, vagy erre oda kell figyelni, mert hogy ne a másiknak milyen jó példája volt, vagy a másik milyen pórul járt. Hogyha nem is a szövegbe, akkor a végén szűri le a következtetést. Tehát mindenképpen az a hangulat a műveiből visszaköszön, hogy gyertek, édes gyermekeim, üljetek ide mellém, vagy üljetek ide körém, mert hogy elmondom ezt a történetet. És valóban úgy olvassuk, mintha mesélné. Tehát mindenképpen ajánlani tudom a gyerekeknek, ajánlani tudom a szülőknek, hogy igenis vegyék ezeket a Gál Mózes könyveket, és olvassák a gyerekeiknek, mert egy igazi pedagógus, és egy igazi jóságos, hát nem csak öreg úr, mert fiatal korában is így írt, tehát egy igazi jóságos tanárbácsi szól ezeknek a könyveknek a lapjain keresztül, hazafias írások révén is, és egyben ismeretterjesztő írások révén is. Pedagógusi hitvallását nagyon szépen fogalmazza meg Gál Mózes. Bibliai vonatkozása is van. Én azt szeretném, ha gyenge hangomnak a szívemben levő nagy szeretet olyan erőt és hatalmat tudna kölcsönözni, hogy attól, mint a bibliai Józsua trombitájától, csodamódra leomlanék az emberek közönyének rideg fala. Ha megdobbanna az iskolák szíve, s az ember szeretett csodaszép melódiája magába olvasztaná mai társadalom bántó, leverő, kétségbejtő diszharmóniáját. Gál Mózes, aki korán árván maradt, valószínű, hogy ott a szebeni árvaházban nagyon sokszor érezte a szülői szeretet hiányát. Ez a fiatal gyermek egy életre megtanulta, hogy a gyermeket szeretni kell. Megtanulta azt, hogy az emberi társadalom fő szervező elve, idézőjelbe téve a szervező elvet, a szeretet, amit a Szentírás, a Biblia hirdet legrégibb időktől. A bibliai Józsua trombitáját emlegeti, akiről azt tartja a legenda, hogy leomlottak trombitájának hatására Jerikó falai. A trombita, a harsona, ami üzenet közvetítő, ami az égiek üzenetének közvetítője Józsua trombitájának esetében. Ezzel a hasonlattal érzékelteti Gál Mózes azt a hatalmas erőt, amit az iskola kellene, hogy közvetítsen a gyermek felé, a társadalom felé, és ez az ember szeretett csodaszép melódiája, hogy ő mondja, kellene, hogy megváltoztassa a társadalmat. Lehet, hogy naív, lehet, hogy túl romantikus, lehet, hogy túl egyszerű lenne ez, vagy nagyon egyszerű szemlélet ez, de valahol ez a lényeg. Ez a lényeg, és ez az ember szeretet kellene meghatározza egymáshoz való viszonyunkat, és azokhoz való viszonyunkat,
akiket ránk bízott a Jóisten, akár szülők, akár nevelők vagyunk.